Az első várandóságom az problémamentes volt. Nem volt semmi problémám a terhesség alatt, de viszont mikor jöttek a fájások, mikor már megindult a szülés, ugye bementem a kórházba, kihívtuk a mentőt és beérkeztünk. Ott nem kedvesen fogadtak a nővérek, nagyon lekezelően beszéltek velem, mert ugyanis még sok idő volt a szüléshez, több óra kellett még várnom. Pedig azért mentem be, mert már voltak fájásaim, meg véreztem is. És ugye első szülésnél meg én féltem, úgyhogy én úgy éreztem, hogy ott biztonságban vagyok jobban, mint itthon. De ha tudtam volna, hogy így bánnak velem, vagy hogy így fognak beszélni, akkor biztos, hogy nem mentem volna be hamarabb. Kínálták nekem ezt a maszkot, ezt a gázt, hogyha szeretném, hogy enyhüljön a fájdalmam, akkor azt szívhatom nyugodtan, és akkor nem fog annyira fájni. És én ezt nagyon-nagyon szívtam. Nagyon sokat szívtam belőle, és már elértem azt a pontot, hogy már nagyon elszédültem tőle, és szinte nem éreztem semmit, még a fájdalmat sem, még a tolófájást, semmit. Nagyon el voltam zsibbadva tőle. Úgyhogy nagyon sok orvos körbevett, nyomták a hasamat és könyököltek bele, hogy jöjjön ki a gyerek, és akkor sem jött. Úgyhogy nagyon féltem, hogy mi van, mert nagyon sok orvos körbevett. És azt is mondták, hogy lehet, hogy visznek császározni, de hogy nem tudom megszülni, nem bírom kinyomni a gyereket. De aztán hozott egy orvos egy vákumot, hogy vákummal szippantották ki belőlem, és utána nagyon sok varratom volt, ugye nagyon megvágtak, átmetszést csináltak, az is nagyon-nagyon fájt. És ráadásul, hogy vákummal szippantották ki belőlem, az elkapta a gyereknek a fejét, a fejénél kapta el az a vákum, úgyhogy nagyon kidomósodott a feje a gyereknek, egy nagy gumó lett rajta. És nekem csak megmutatták a gyereket, és vitték is el. Nem adták a kezembe. Semmi. És én láttam, hogy a gyerekkel valami baj van, mert láttam, hogy a feje nagyon ki van gumósodva. És amikor már lekezeltek, és vittek ki szobára, akkor pont találkoztam anyával, mert ő már ott volt bent. És nagyon sírtam neki, hogy menjen, ne én velem foglalkozzam, hanem menjen nézze meg a gyereket, hogy mi van vele. Na aztán végül is kiderült, mikor már szobán voltam, ott tényleg nagyon kedvesek voltak már akkor az orvosok, a nővérek is, úgyhogy már ott egy kicsit enyhült ez a fájdalom, mert ők már megnyugtattak, hogy nincs semmi probléma, hogy az le fog menni a gyereknek a fejéről, mert ott kapta el a vákum, hogy csak sapkázni kell, és semmi baja nem lesz. És akkor már utána megnyugodtam teljesen, hogy most már akkor nincs baj a gyerekkel. Már utána jó volt, úgyhogy összességében azt tudom mondani az egész szülésemről, az első szülésemről, hogy nem jó volt ez a szülés. Nagyon rossz emlékek kötnek hozzá. A második terhességemnél meg, de nála is jó volt minden a terhesség, várandóság alatt. Csak annyi volt a probléma, hogy volt olyan időszak már olyan a 6.-7. hónapban, mikor mentem vizsgálatra, akkor azt mondták az orvosok bent, hogy nem hízik és nő bennem a gyerek, hanem fogy. De szerintem ez nem volt igaz, mert tényleg nem úgy nagyon keveset ettem, és még mindig akkor is 3 kilóval lett meg. Úgyhogy szerintem pont jó volt. Amikor eljött ez az idő, hogy menjek szülni, akkor ugye kihívtam a mentőt, de viszont már itthon nem, amúgy már az első terhességemmel kapcsolatban már tanultam, hogy nem fogok bemenni hamarabb. Úgyhogy vele már nagyon-nagyon sokat vártam, már 2 perces fájásaim voltak itthon, már akkor hívtam mentőt. Hát most a mentősök tök rendesek voltak, szépen beszéltek velem. Igaz, olyan sokára értünk be, mert pont azon az este esett le nagyon-nagyon nagy hó, térdigerő hó volt, úgyhogy nehezen értünk be. És akkor jött velem a párom is, őt is beengedték a mentős autóba.
hogy együtt mentünk, de viszont ugye már a szülőszobára oda őt nem engedték. Oda fölmentem, ott bajlódtam még 1-2 óra hosszát, de nem kaptam semmit. Semmilyen infúziót, vagy semmit nem kaptam most vele. Kínálták megint nekem azt a gázt, vagy nem tudom mi a neve, de viszont elutasítottam, mondtam, hogy nekem nem kell, vigyék innent azonnal, mert hogy már tanultam az első szülésemnél, azt akartam, hogy ez tényleg tök természetesen jöjjön ez a szülés, hogy ne elkábuljak megint ettől a gáztól. Mikor bekukkantott hozzám megint egy szülésznő, óránként egyszer bejött megnézni, és másodszor, amikor bejött, akkor mondta, hogy na, most már itt szülés lesz. Úgyhogy oda jött, és senki nem jött, csak egyedül ő. Ő elkezdődött a szülés, ugye ez egy pár perc alatt lezajlott, és akkor őt már rám is tették, ráfektették ugye a mellemre. Ő velem volt sokáig, addig ott hagyták, amíg én bent pihentem. És ez nekem olyan jó volt, mert ezt második gyereknél érezhettem ezt, amit elsőre kellett volna, mert az elsőt őt nem adták ide. És ez nekem ez nagyon nagy pillanat volt. Fölkerültem azt nem tudom, 3. emeletre, ott észrevettem a különböztetést, mert azon variáltak a nővérek, hogy melyik szobába tegyenek be. Hát végül is csak oda tettek, ahol a romák voltak. Mert ugye ott is úgy van, hogy vannak, ahol csak a romák vannak, szoba, meg vannak, ahol a nem romák. Ott jó volt. Volt velem egy ismerősöm is, aki pont akkor szült előtte nap, és ott nagyon jó volt nekem az ottani napok, mert érezhettem azt, hogy akkor éreztem szinte a legjobban azt, hogy milyen anyának lenni. Mert az elsőt nagyon sokszor elvitték tőlem. És ő vele meg velem volt, velem aludt, és ez nekem nagyon jó volt. Hát a 3. szülésem, mert nekem 3 gyermekem van, és a 3. mikor teherbe estem, gondolkoztam rajta nagyon sokat, hogy őt nem szeretném, és gondolkoztam azon, hogy abortuszt szeretnék végeztetni. De végül is megtartottam, mert nem volt szívem elvétetni. Azt mondtam, hogy inkább a 3. is bevállalom, és aztán többet nem szülök. Vele is nagyon jó volt. A várandóságom, elmondhatom, hogy mind a 3 gyereknél jó volt, nagyon jó viseltem, szinte nem volt semmi problémám. Már vele a Jobbik kórházba szültem, mert ezt akkor újították ezt a kórházat, és nagyon szép volt az egész épület belülről és kívülről is, és tényleg higiénikus volt nagyon. Ők kedvesen fogadtak, ott lefeküdtem, de nem nagyon foglalkoztak velem, mert tudták, hogy még van idő. Sok idő van még a szüléshez. Néha-néha benézett rám egy orvos, és megvizsgált, aztán ki is ment. Nem is kaptam semmit, semmilyen infúziót, vagy valamit, amit tényleg elősegíteni egy kicsit hamarabb. Semmit nem adtak, úgyhogy nagyon sokat bajlódtam vele. Több óra hosszát. Úgyhogy abban a percben, azban a pillanatokban nagyon jó lett volna, ha lett volna velem egy dúla. Jött egy másik orvos, aki igenis bejött hozzám, és megnézett. De viszont nagyon sok tanulókkal, ami engem nagyon zavart, hogy nagyon sok fiatal, szinte gyerekekkel jött be, és nem is ő végezte el azt, amit el kellett volna, hanem ugye a tanulókkal végeztette el. És én ennek nem örültem. Rajtam gyakoroltak szinte. És jött egy ápolónő, lehetett az, aki ott pakolászott körülöttem, és mondta nekem, hogy Brigitta, csinálj mindent úgy, ahogy én mondok neked, és könnyen meg lesz neked a baba. És ennek nagyon örültem, hogy ő próbált segíteni nekem. És mondta, hogy most már Brigitta nem sokán fog szülni. Miközben megérkezett a doktor úr, megint a tanulókkal. És mondta ennek az ápolónak, hogy ő most megy egy konferenciára, vagy valami megbeszélésre, nem tudom, hova szeretett volna menni,
hogy majd ez az ápolónő telefonáljon neki, vagy hívja föl, hogyha már nálam beindul a szülés, és akkor majd lejön. És mondta neki ez az ápolónő, hogy nem megy doktor úr maga sehová, mert Brigitta most fog szülni. Hál' Istennek könnyen meglett, mert vagy 2 tolófájásom jött, amit nyomtam, és akkor már tényleg ki is jött a baba. És utána még ugye kezeltek. Nézette a doktor úr a tanulóval, hogy ő nézze meg, hogy nincs valami repedésem, vagy kívülről, ugye belülről, ami nekem nagyon fájt, ahogy ezt elvégezte ez a tanuló. És én igen, rászóltam, hogy figyelj már, ez sokáig fog tartani, mert ez nekem nagyon fáj. Úgyhogy nem jó volt ez, hogy nekem nem jó érzés volt, hogy engem körbevettek ezek a sok tanulók. És tényleg rajtam gyakoroltak. Amit én leszenvedtem egész éjszaka a bajlódásommal, nekem még nem hiányzott az, hogy már végre megszültem, és még utána is nagyon fájdalmas volt, amit ő elvégzett rajtam. Aztán ők elmentek, én ott maradtam ezzel az ápolónővel. Ő szépen a kezembe adta a gyereket, és ott tetvet, de viszont ő látta, hogy én ügyeskedek, hát már csak a 3. gyerekem volt, úgyhogy én egy kicsit odébb csúsztam, és akkor magam mellé fektettem, adtam neki cicit, mert nagyon sírt, és ő ott hagyta velem ugyanúgy addig, amíg ki nem toltak szobára. Úgyhogy elaludtunk. Nagyon fáradt voltam, ki voltam merülve, ugye már egész éjszaka bent voltam. Úgyhogy vele is jó volt az egész szülésem, úgymond azon kívül, hogy szó szerint ott szeretett volna hagyni az orvos. Miközben szerintem ő látta azt, hogy már pár perc és szülök. Hogy vannak benne jó pillanatok, örömteli, persze, főleg amikor már megvan a baba és a kezembe adják, attól csodálatosabb nincs, de viszont ez a bánásmódok meg nagyon rossz. És legtöbbször azért, mert igenis, mert te roma vagy. Amikor a gyerekágyas részlegen is voltam, ott is nagyon éreztették azt, hogy te roma vagy. Ugye, mert nekem már alapból az, hogy téged teljesen külön tesznek a nem romáktól, már ez is egy nagyon nagy megkülönböztetés. Hogy téged hátra tesznek például az utolsó 2 szobában, ahol csak romák vannak, elől meg csak a nem romák. Úgyhogy én még egyszer nem szülnék. Én nem szeretnék szülni. Legalábbis ha szülnék, akkor nagyon erősen elgondolkoznák azon, hogy inkább itthoni szülést szeretnék. Jobb lenne, mint bent a kórházban, mert ott nagyon nagy örömmel mész be, hogy te most szülni fogsz, hogy neked most kisbabád lesz, vagy újra lesz megint egy kisbabád. És ott nagyon le tudják lelkileg rombolni sokszor az embereket, a nőket, ami benned marad egy életen át. És akkor tényleg elgondolkozol azon, hogy szeretnél még egyszer szülni, vagy nem.